Jó estét kívánok, ez a 35 perc a Kölcsei Televízió közéleti műsora. Európa legjobb állatkertje lett a Nyíregyházi Állatpark. Erről is beszélgetünk ma, de előtte nézzük a további kínálatot. Védőnök mesterfokon, egyedülálló képzés indul az egészségügyi karon. Bezárul a kör, utolsó szakasza is megépül a Nyíregyházi körútnak. Európa legjobbja, rangos elismerést kapott a Nyíregyházi Állatpark. Hiánypótló, országosan egyedülálló szakvédőnő mesterképzést indít szeptembertől nappali és levelező tagozaton a Debreceni Egyetem Nyíregyházi Egészségügyi Kara. A szakindítás célja, hogy bővítsék a védőnők ismereteit. Vendég a stúdióban Jávorné dr. Erdei Renáta, a kar tanszék vezetője. Jó estét kívánok, ez jó estét kívánok, üdvözlöm a kedves nézőket. Hát akkor jöjjön a fő kérdés, hogy mennyiben más ez az új képzés, hiszen ha jól tudom, a Debreceni Egyetem Nyíregyházi Egészségügyi Karán eddig is volt védőnői képzés. Így van, korábban a főiskolánkon a megalakulástól, tehát most már több mint 30 éve folyik a védőnök képzése, eddig alapképzési szinten volt lehetőségük az érdeklődőknek tanulni nálunk. Ez az új képzésünk egy magasabb végzettségi szintet tud adni a jelentkezőknek, ami azt jelenti, hogy egy MSC végzettséggel rendelkezhetnek azok, akik jelentkeznek a képzésünkre. Kicsit arra kérem, hogy azért legyen oly kedves és magyarázza el a képzési struktúrát azoknak, akik mondjuk így az egyetem világában, felsőoktatás világában nem feltétlenül vannak otthon. Tehát, hogy akkor az alapképzés, az, ami eddig is volt, az 3 éves képzés? Nem, a mi képzésünk 4 éves, tehát 8 fél éven keresztül tanulnak nálunk a védőnők, a védőnő hallgatók, és ezt követően van lehetőségük területi, iskolai, illetve hát egyéb területeken elhelyezkedni. Ezzel az új képzéssel egy 3 fél éves rendszerben fognak még tanulni, tehát ez plusz másfél év tanulást jelent még, nappali, illetve levelező rendszerű képzésben tervezük indítani. Egyébként magát a képzést ugye azért is gondoltuk bevezetni, nem csak mi, hanem az országban működő egyéb védőnőképzéssel foglalkozó szakemberek közösen dolgozták ki ennek a programját, mert védőnői végzettséggel lehet ugyan MSC szintre tovább lépni, de szakterületen belül eddig nem volt lehetőség. Egy nagyon rövid időn keresztül a 2000-es évek elején lehetett MSC védőnői végzettséget szerezni, de megszűnt ez a képzés, és ez azt eredményezte, hogy ha valaki védőnőként végzett korábban, akkor igazából határterületi szakmákban tudott magasabb szintű végzettséget szerezni eddig. Ez akkor azt jelenti, hogy eddig az alapképzésen kapott diplomát egy védőnő a 4 év után? Így van, természetesen egy főiskolai szintű, BSC szintű diplomát kapott, amivel megfelelő kompetenciákkal rendelkezett, és tudta gyakorolni a védőnői hivatását. Miért jó az, hogyha még további plusz 3 fél évet elvégeznek? Nyilván ez nem azt a típusú szakmai tudásbővítést jelenti ez a képzés, amit egyébként alapszintű képzésben már megtanul egy védőnő. Ez ugye azt lehet mondani, hogy többféle lehetőséget nyit meg az érdeklődők előtt, akár tudományos pálya irányába is orientálódhat valaki. Nyilván ez alapvetően elsősorban talán a fiatalabbakat, a nappali képzésben tanulókat érintheti, hiszen akár egy tudományos fokozatig is eljuthatnak ezt követően, elhelyezkedhetnek ezáltal akár a felsőoktatásban is a jövőben, illetve vannak bizonyos területek, amelyek a jövőben akár új kompetenciák beépítésének a lehetőségét is jelenthetik. Vannak olyan továbbképzések, amelyek eddig továbbképzési szinten működtek a védőnők körében. Ezek közül többet is beépítettünk az MSC-be, tehát ezek kvázi a jövőben kiválthatják ezeket a továbbképzéseket, és ilyen formán nyilván ezek új tudásanyagot is biztosítanak, és egyfajta mentor és oktató védőnői hálózatnak a stabilizálását is tervezzük, hiszen az oktató védőnői gárdának a képzése is
továbbképzési rendszerben működött korábban, de ezt is beépítettük a 3 fél éves képzésünk alapozó fél évébe. Gondolom, hogy ha valaki vezető pozícióba szeretne előre lépni, akkor pedig a továbbiakban ez lesz az egyik minimum feltétel, nem? Ezt én nem mondhatom ki jelenleg, azt nem tudom, hogy a jövőben ez elvárás lesz-e, de jelenleg nincs olyan jogszabály, ami ezt előírja, de nem kizárt, hogy a jövőben ez megvalósulhat, és akár, ahogy említettem, egyéb más szakmai kompetenciák is bővülhetnek, ami azt is eredményezheti nyilván, hogy ha ez egy elvárt képzettségi szint lesz, akkor ez nyilván a bértáblában is egy megfelelő mozgást fog majd eredményezni. Na, ezt akartam mondani, hogy a fizetés szempontjából sem lesz ez lényegtelen, hogyha azt nézzük. A védőnői képzés azért itt a környéken eléggé egyedülálló, hogyha jól tudom. Hajdú-Biharban nincs, ugye? Nyíregyházán van, a nyíregyházi egészségügyi karon. Úgyhogy ennek megfelelően Debrecenből is ide jönnek hozzánk. Így van, elsősorban mi ezt a régiót tudjuk lefedni. Említettem már ugye a bevezető gondolatok között is, hogy több mint 30 éve működünk, és annak idején is a regionális igényeket elégítette ki a kar azzal, hogy indította ezt a képzést. Azt mondhatjuk, hogy a védőnőképzés iránti érteklődés talán azóta is stabilnak mondható, és hát nyilván az elsődleges beiskolázási területünk az a megye, Hajdú-Bihar, Jász-Nagykun-Szolnok, de azért az északi régióból is, sőt, nem ritkán, a Dunántúlról is érkeznek hozzánk hallgatók. Most 3 éve már levelező képzésben is lehet nálunk az alapképzést megszerezni, és ezen a területen kifejezetten azt lehet mondani, hogy távolabbi régiókból is jönnek hozzánk érdeklődő hallgatók. És hogyha jól tudom, akkor az egészségügyi karon ez eléggé közkedvelt ez a képzés, tehát dobogós. Ha lehetne helyezéseket felsorolni, akkor a dobogón helyezkedik el, ugye, a népszerűségét tekintve. Igen, az egészségtudományi képzések között azt gondolom, hogy jó helyen állunk, és ami talán egy fontos szempont számunkra az, hogy ha nem is mi vagyunk a legelső helyen, de az egyik legstabilabb a mi képzésünk. Gondolom, ezt a szakmát szerelemből választják elsősorban. Igen, hát ez egy hivatás. Ez egy hivatás, és nagyon hosszú múltra tekint vissza Magyarországon is. Nemzetközileg ugye egy egyedülálló szakmáról beszélünk, hiszen azok a szakterületek, amelyeket a védőnők ellátnak, nyilván külföldön is ellátottak, de így komplex módon egy ilyen családközpontú szemlélettel, prevenciós szemlélettel átítatva Magyarországon működik, és ez egy jól bevált rendszer hazánkban. Ha jól tudom, még emellett azért ott van például az egészségügy, most nem az egészségügyi karról akarok beszélni, hanem egy kicsikét azért levetítve természetesen, de azért ott van a mentőtisztképzés, ugye? Illetve rengetegen mennek szülésznőnek is, és sokan mennek szülésznőnek azzal az okkal, hogy ők nagyon szeretik a gyerekeket, gyerekekkel akarnak foglalkozni, tehát igazán gyerekekkel a védőnői képzések keretén belül, meg hát később ugye ebben a szakmában foglalkozhatnak. Így van, igen. Hát az egészségtudományi képzéseink között, ahogy ön is említette, a mentőtisztképzés, a szülésznőképzés, ápolóképzés, egészségügyi szervezőképzés, és hát mindenkinek megvan egy víziója akkor, amikor hozzánk jelentkezik, hogy mi az, amit leginkább szeretne, mi az a prioritás, amiért ezt választotta, és valóban hát a védőnök legtöbbször, amikor beszélgetünk a pálya motivációkról, akkor az elsődleges az, hogy a gyerekek miatt, de hát ez egy, megtanulják, amikor nálunk vannak, hogy azért ez egy sokkal szélesebb körű tevékenység. De hát azért nem csak szerelemből él az ember, hanem bérből és fizetésből is. Az életpálya modell az mennyire jó mostanság, mennyire kidolgozott, mennyire lehet megélni ebből a szakmából? Ugye az egészségügyi szakdolgozóknak a bérét az utóbbi időben azt mondhatjuk, hogy nem azt gondolom, hogy talán nem az én kompetenciám, hogy erről nyilatkozzak, de láthatjuk azt, hogy rendezik a béreket az egészségügyön belül, és hát nyilván a védőnők is ebbe a körbe tartoznak, tehát a védőnői bérek kapcsán is megindult egy olyan folyamat, aminek köszönhetően a védőnői fizetések jobbak
ma már, és ez jelentheti egy fiatal számára azt, hogy ez ad egy jövőképet. Különösen most ugye 25 év alattiaknak egyéb kedvezmények is járnak, és hát nyilván, hogyha itt a képzéssel akarjuk ezt az életpályamodellt párhuzamba vonni, akkor azt mondhatjuk, hogy nyilván, ahogy a végzettségi szintekben lehet előre haladni, az nyilván az életpályamodellben is egy nagyobb perspektívát tud nyitni. Február 7-e van, de hamarosan itt van 15-e, és hát gondolom ez ebből a szempontból ez a dátum fontos, hogy ugye aki szeretne jelentkezni erre a mesterképzésre, az 15-éig teheti meg. Így van, a felvételi rendszer a felsőoktatásban ugye egy olyan rendszer, ami február 15-ével lezár. Nyilván vannak pótjelentkezések nyáron, de ez most jelenleg ugye az a legfontosabb, hogy aki érdeklődik és jelentkezni szeretne, az február 15-éig azt tegye meg. A felvi.hu-n a konkrét információkat megtalálják, itt megtalálják azokat a képzéseket, amelyeket kínálunk, és a jelentkezési feltételeket is. Nyilván vannak olyan dokumentumok, amelyeket be kell nyújtani már itt az elektronikus rendszeren keresztül. Az egyetemi képzésünkbe, az MSC képzésünkbe egy szóbeli elbeszélgetés is várható a nyár folyamán, június végén. A jelentkezők erről értesítést fognak kapni a későbbiekben. Mindez pedig ugye az feltételezi, február 15-e a határidő, még nem mondtuk ki, de igen, de szeptembertől, tehát indul ez a képzés, tehát összeállt a módszertan, ugye, összeállt a képzési struktúra, úgyhogy minden rendben van ahhoz, hogy a sargombot benyomjuk. Igen, tehát azért, hogy a kedves nézők is ezt tisztán lássák, mert ugye nagyon sokan az érdeklődők közül is megfogalmazzák azt, hogy akkor mi lesz az, mit fogunk majd mi kiépíteni abban az oktatási rendszerben, amit hallgathatnak majd a hozzánk érkezők. Ez már azért megvan jó ideje, hiszen a Magyar Akkreditációs Bizottság ezeket szigorúan kezeli, ezeket a dokumentumokat, tehát egy akkreditációs folyamaton kell előzetesen átmenni minden képzésnek, amit mi is nyilván előkészítettünk, és miután megkaptuk ezt az akkreditációs bírálatot, ami nyilvántartásba vette a képzést és engedélyezte, csak ezt követően tudjuk mi hirdetni. Ez azt jelenti, hogy minden tantárgyi tematika az oktatói szintig részletesen a gyakorlati partnerek aláírt nyilatkozatokkal rendelkezésre állnak, csak így tudjuk indítani ezt a szakvédőnő képzést, ezen belül is két specializációt tervezünk most indítani. Köszönjük szépen, hogy itt volt nálunk. Köszönöm szépen. Befejezi a körút kiépítését Nyíregyháza. Nem csak a városlakóknak lesz hasznos, de a megyében élők számára is egyszerűbb, gyorsabb és biztonságosabb lesz a közlekedés a megyeszékhelyen azzal, hogy összekötik a vasútállomást a Debreceni úttal kétszer két sávon, kerékpáros és gyalogos úttal együtt. Kerecsen József járt a bejelentésen. Kétszer két sávon halad a forgalom Nyíregyháza nagy körútján. A belváros körülbelül 80%-a körbe autózható ilyen formában, van azonban egy hiányzó része a teljes körgyűrűnek. Ez változik meg 2024-re, hamarosan ugyanis a vasútállomás és a Debreceni úti felüljáró közötti hiányzó szakasz építését is megkezdik. Ezt jelentette be Kovács Ferenc, a megyeszékhely polgármestere a Városházán tartott sajtótájékoztatón. Ez egy nagyon nehéz összetett feladat volt. 6 évvel ezelőtt, ha jól emlékszem, indítottuk már konkrétan, amikor először biztosítani kellett az út építéséhez szükséges terület tulajdonjogát. Itt nem csak a kétszer-két sávról van szó, hanem tervezünk és megvalósul, most már így mondhatom, elkezdődik egy kerékpár gyalogút 3,75 méter szélességű gyalogút kerékpárút építése is, ami a vasútállomástól indul, és hát 5 helyen lesz közlekedési lámpás csomópont, ahol lámpák épülnek, és hát az Épatak főfolyáson egy teljesen új, modern, megfelelő szélességű, stabilitású hidat is fognak építeni. Ezért is tart közel 2 évig, tehát 2024 első negyedévében fejeződik be, és én azt gondolom, hogy most már igazán elmondhatjuk,
hogy Nyíregyházának van, vagy lesz nagykörútja, ami be van zárva, teljes körben ki van építve, mint ahogy van már kulturális negyede, van már Bújtosi városligete, és van már olyan turisztikai város része, ahol például az elmúlt két évben két négycsillagos hotel is épült. Épp az egyikből jöttem most ide a sajtótájékoztató egy nagyon fontos üzleti tárgyalásról. Tehát ez a városnak egy nagyon összetett, igazából mindenkit, bárhol lakik a bármelyik város részben érintő stratégiai fejlesztése, beruházása lesz. Komplex beruházásról van tehát szó, ezért tartanak majd a várhatóan márciusban elkezdődő munkálatok körülbelül két évig. A nagykörút hiányzó szakaszának megépítése egyébként csak nem 40 éve várat magára. Vinnai Győző országgyűlési képviselő szerint ezért ez egy történelmi léptékű fejlesztése Nyíregyházának. Több évtizedes álom, 40-50 éves álom válik valóra, hiszen ezt már 1965-ben, amikor Nyíregyházán a nagykörútrendszer az északi alközponttól elindult, akkor mondták, hogy egy nagykörutat kell kiépíteni minden szakasszal, és ez a szakasz kimaradt, majd 82-ben mondták azt, hogy amikor a nagykörút elkészült, hogy ez a szakasz megint kimaradt, és azóta csak ígérgetések voltak. Én magam 8 évig voltam 2002 és 10 között önkormányzati képviselő, és nagyon sok ígéretet hallottam, hogy jó, be kellene zárni, mert balesetveszélyes, mert több négy számjegyű utat ugye köt össze, meg a Huszársort, meg a Simai utat, és én magam is törekedtem arra, hogy minél hamarabb lépjünk, de most jött el az a pillanat, amikor a kormány több mint 5 milliárd forinttal támogatja ezt az 1,2 kilométeres szakasz bezárását, amely négy sávos lesz, több jelző, lámpás rendszer is kiépül, több utcánál, gyalogút, kerékpárút lesz, úgyhogy szerintem történelmi jelentőségű ez a beruházás, történelmi és stratégiai jelentőségű ez a beruházás, és ennek a nyíregyháziak és a Nyíregyháza környékiek nagyon fognak örülni, mert ezzel egy szintet lép Nyíregyháza és környékének közlekedési infrastruktúrája. Nyíregyházán az elmúlt években számos baleset, veszélyes csomópont vált biztonságosabbá körforgalmak építésével, de több forgalmas bevezető szakasz is megújult. Szabó Tünde a sajtótájékoztatón arról beszélt, a kiszámítható közlekedés jó a helyieknek, és fontos szerepet tölt be a város idegenforgalmában is. Fantasztikus hír, ahogy be tudtuk jelenteni, hogy hamarosan elindul a fejlesztése a nagykörút körgyűrűnek a befejezése. Ugye ez egy történelmi lépték is a közlekedési infrastruktúra fejlesztésének, hiszen négy évtizede várták az itt élők és a lakók, hogy igenis ez be legyen fejezve. Nagyon fontos a gazdaság élénkítése szempontjából a turisztikának, az itt élőknek, hogy egy rendezett, egy kiszámítható, gyors forgalmú úthálózatunk legyen, és ezzel ugye biztonságosabbá is tudjuk tenni a várost, és környezetileg is tudjuk óvni, hiszen sokkal gyorsabb és hatékonyabb lesz így a közlekedés. Ugye nagyon sok minden történt négy évtizede, látható, hogy ez a sok-sok esztendő mutatja, hogy ez egy mekkora beruházás, és a Városháza szakmai kollégái több éve dolgoztak azon, hogy ez meg tudjon valósulni, és most megvalósult magyar kormány támogatásával 5,6 milliárd forintos támogatása a költségvetésből. Olyan döntést hozott, hogy Nyíregyháza olyan fejlődésen megy keresztül, és olyan gazdasági élénkítő hatásokat generál, hogy igenis megérdemli azt, hogy ezt központi költségvetésből támogatásra kerüljön. Úgyhogy ténylegesen jó munkát kívánunk a kivitelezőknek, hiszen egy óriási munka kezdődik el, és nagyon reméljük, hogy 2024 első negyedévében átadásra kerül a 2x2 sávos nagykörútunk, amely azt fogja eredményezni, hogy sokkal kényelmesebben, gyorsabban, biztonságosabban fogjuk tudni használni az út hálózatainkat. Nyíregyházán további két jelentős közlekedési beruházás van folyamatban. A Tiszavasvári úti felüljáró felújítását várhatóan idén augusztusban fejezik be, emellett a Tokai úti aluljáró építése is rövidesen megkezdődik.
Európa legjobb állatkertje lett a Nyíregyházi Állatpark az 500 ezer látogató alatti kategóriában. A rangos elismerést harmadik alkalommal kapta meg az intézmény. Mit jelent a díj és milyen terveik vannak idénre? Vendégünk Gajdos László, a Nyíregyházi Állatpark igazgatója. Jó estét kívánok, szervusz igazgató. Szervusz. Köszönjük, hogy itt vagy nálunk. Hát először köszönöm a meghívást. Értékeld az eredményt, arra kérünk, hogy milyen érzések kavarogtak bennetek, amikor harmadjára megkaptátok. Igen, de ezt nem lehet szerintelenség nélkül. Szóval az a helyzet, hogy én nem nagyon szeretném ezt dicsérni. Az az igazság, hogy váratlanul ért bennünket. Igen. Abszolút váratlanul ért bennünket. Kétszer megnyerni azért az olyan nagyszerű. Hát először nagyon nagy dolog, másodszor még nagyobb, de hogy harmadszor is megnyerjük, úgyhogy három évente zajlik ez a minősítés. Nagyon boldogok vagyunk, most értük el a legtöbb pontszámot. Most volt a legtöbb állatkert ebben a kategóriában, akiket minősítettek. Úgyhogy valóban felemelő érzés, de most már úgy tűnik, hogy búcsúznunk kell a kategóriától, mert remélem elmúlik most már ez a járvány, és visszaáll az élet a normál kerékvágásba, és 19-ben, amíg ugye nem volt a járvány, 19-ben elértük a 600 ezer látogatót. Úgyhogy valószínű, hogy túllépjük az 500 ezret, remélem majd, amikor újra konszolidálódik a helyzet. És ez már egy nagyobb feladat, hiszen ott már javarészt fővárosi állatkertek vannak, jóval gazdagabbak, hiszen az 500 ezer és az 1 millió közötti látogatószám az a kétszeres annak, mint a mi kategóriánkban. Tehát ott keményen kell küzdeni, de remélem sikerül, hiszen a mi nagy erősségünk, ahogy hát nagyon sok szempont alapján minősítenek, de a nagy erősségünk az állatgyűjtemény, ami párját ritkítja Európában, és hát ugye nagyon fontos, hogy nem csak bemutatjuk ezeket az állatokat, hanem rendkívül ritka fajokat tenyésztünk is, ami megint csak egy olyan dolog, hogy nem mindig sikerül mindenkinek. Amikor például nekünk az indiai páncélos rinocélos borjunk született, akkor egész Európában csak nálunk született abban az évben. Szóval nagyon fontos, hogy milyen a gyűjtemény. Nagyon fontos a tudományos munka, amit végeznek a kollégák, és nagyon sok felkészült szakember publikál a parkban. És nagyon fontos az oktatás, arra mi nagy hangsúlyt fektetünk, közel 3000 gyermek tanul valamilyen, illetve nem tudják ők, hogy tanulnak, azt hiszik, hogy szórakoznak, de közben igencsak sok minden ragad rájuk az erdei iskolákban, vagy a nyári napközistáborban, az ósuliban. És mind a mellett persze zajlik egy hatalmas fejlesztés, és a folyamatos fejlesztés szintén nagyon komolyan latba esik, amikor a minősítést végzik. Szóval egy állatkert sosincs kész, mi igyekszünk mindig megújulni, és hát ezért remélem, hogy a több látogató is elérhető, és ha több látogató elérhető, majd akkor beleerősödünk azokba a kategóriákba is. Említetted, hogy a legtöbb pontszámot most értétek el, akkor ezek szerint ezek voltak azok a bizonyos pontszámok, amelyek fontosak voltak. Igen, hát nagyon sok, én most csak kiemeltem néhányat, de hát ugye nagyon sok kategóriát pontoznak, azt hiszem, van 100 szempont van összesen, amire pontot adnak. És az első alkalommal egy dán állatkerttel holt versenyben voltunk elsők, másodszor egy picit előztük meg a másodikat, és most harmadszorra azért komolyabban. Most már nyilvános ez az eredmény, de majd áprilisban fogjuk hivatalosan megkapni a trófeát, ami ezzel jár, akkor itt lesz ennek a bizottságnak az elnöke, akkor már majd többet tudunk még egyébként, hogy alakult, mit döntöttek, vagy miért így döntöttek, de minden esetre hát örülünk, mert azért rangos például az Athéni állatkert, vagy Salzburg mind mögöttünk végzett. Egyébként, ha már a külföldi állatkerteket említett, az állatkert, egy Nyíregyházi állatkertnek az igazgatója, honnan merít inspirációt? Tehát tényleg az, hogy külföldre jár állatkertről állatkertre? Hát sajnos régen voltam egyébként, de így van, igyekeztem bejárni a világot, de hát most csak ezt kell mondanom, hogy az embernek lesznek ötletei. Természetesen látni kell a nagyvilágban mindent. Én hála jó Istennek nagyon sokat láttam, de
úgy vagyok összerakva, hogy nagyon sok eredeti ötletem adódott, vagy amit megláttam, azt megpróbáltam egy kicsit átalakítani a mi viszonyainkra, és vagy 2-3-ból csináltam egy negyediket, és nagyon sok saját elképzelés volt. Például ez a jégkorszak, ami most épül, egy nagyon eredeti dolog. Van belőle itt egy kicsi, amott egy kicsi, Ázsiában van hasonló, de ilyen nincs sehol, amit itt a kreatív csapattól összeraktunk, ez egy olyan élmény lesz, mert úgy gondolom, hogy most túl kell lépni. Hát 25 éves az állatpark az idén, nagyon sok esemény majd kapcsolódik ehhez. 25 éve ezelőtt elég volt, hogyha Nyíregyházára hoztunk egy oroszlánt, akkor is nagyon sok vendég jött. Ma már ez nem elég. Ma már nem mindegy, hogy mutatjuk be az állatokat, nem mindegy, hogy milyen élményt adunk a vendégnek, és az sem mindegy, hogy hogyan fogadjuk a vendéget, tehát a vendéglátás is nagyon fontos. Az, hogy hát említetted, hogy remélhet, hogy akkor a következő kategóriába át tudtok lépni. Mi van ebben a kategóriában? Tehát, hogy itt milyen csapattal kell együtt? Jaj, hát ez azért az egy komoly meccs, tehát sok fővárosi állatkert van 1 millió körüli. Hát például a budapesti állatkert, 900 ezer körül van a látogató száma, de hát említhetném Prágát, de sok nagy német állatkertet, az amszterdami állatkertet például. Szóval nagy, régi, jellemzően érdekes módon Európa legnagyobb állatkerti hagyományával rendelkező állatkertek, ezek a legrégebbiek vannak ebben a kategóriában. Aztán van még egy kategória, az 1 millió fölötti, azok néhány nagyváros modern állatkertjei, de ezek az igazi nagymúltú állatkertek, úgyhogy az egy rangos menet lesz, ha azt elérjük. Még nem tartunk itt, mert én úgy gondolom, hogy ez az év se arról fog szólni, hogy rekordot dönt a látogatottság. Mi nagyon örülünk a tisztes helytállásnak, tehát azért a tavalyi több mint 400 ezer látogató ebben a környezetben, amikor gyakorlatilag külföldi vendég nem volt, és nekünk azért jelentős a szlovák, román és ukrán vendégkörünk. Ez nagyon szép eredmény. Én úgy gondolom, hogy ez is még egy átmeneti év lesz, és a jövő évtől nagyon reménykedem, hogy visszaáll a régi rend. És ez az 1 milliós látogatottság számhoz, bocsánat, még mindig itt tartok. A jégkorszak által akartok eljutni? Így van, másképp ez nem fog sikerülni. Mert ez egy akkora nagy beruházás, hogy az első üteme, csak az első üteme fog véget érni. Igen, idén végén, mindjárt kezdődik a második, harmadik, negyedik, ötödik ütem. Tehát én úgy gondolom, hogy ez a 24-ben, hogy átadásra kerül, onnantól lehet reménykedni abban, első körben olyan 800 ezer vendég, hogy el tudunk jutni az 1 millió látogatóig. Amikor 25 évvel ezelőtt én oda betettem a lábam, akkor arról álmodoztam, hogy hát ha lesz egyszer 500 ezer látogató. Na, hát most 25 év után megcéloztuk az 1 milliót, és most abban reménykedek, hogy mire nyugdíjba megyek, az nagyjából 5 év múlva esedékes, addigra úgy adom át a fiataloknak a parkot, hogy nyaldossuk valahol azt a hatalmas számot, hogy 1 millió. Na, beszéljünk akkor az elmúlt 25 évről. Hát én is, amikor először betettem a lábam oda, akkor még a jól emlékszem, vadaspark volt. Vagy 25 éves, se az Isten álljon meg. Na. Hát, köszönöm, ezt most így bóknak veszem, de... Igen, hát akkor tehát nem, akkor még nem is úgy. Vadasparknak hívták, és néhány állat volt. Volt benne vadaspark, volt benne ifjúpark, volt benne vidámpark a világ legkisebb óriás kerekével. Nagyon hangulatos volt, de hát nem nagyon volt valóban őz, gémszarvas, fácán. És akkor elkezdtük, én 96 szeptemberében kerültem oda, úgyhogy tavaly volt, hogy 25 éves állatkert. Szörnyű, akkor voltam a legfiatalabb állatkertigazgató az országban, most már én vagyok a legöregebb, meg a legrégébb óta hivatalban lévő állatkertigazgató. Na mindegy. És akkor elkezdtük tényleg az első különleges állatokkal, ami például egy oroszlán volt, és aztán mindig fejlődtünk, 2000-ben már 300 ezer látogatónk volt, 2010-ben elértük az 500 ezret, aztán
19-ben 600 ezeret, és hát közben 5000 állatot tartunk már. Említetted, hogy azért terveztek programokat. Igen, ez az év nagyon érdekesen fog alakulni. Szeretnénk áprilistól, amikor már jó idő lesz, minden hónap 25-én valami meglepetéssel szolgálni, és a 25-ös szám bűvéletében lesznek olyan meglepetések is, aminek nagyon fog mindenki örülni, akihez kapcsolható a 25-ös szám, nehogy Isten 25 éves például. És hát a nagy ünnepség az augusztusban lesz, mert 25 éve, 97. augusztusában volt itt Göncz Árpád, akkori köztársaság elnök úr, aki megnyitotta ezt a parkot. Úgyhogy augusztus 25-én stílszerűen lesz egy egész napos nagy ünnepség, aminek remélem, hogy mindenki fog örülni, mert hát tele lesz programmal, nem csak állatkert nézés, hanem az állatkerthez kapcsolódó, meg a 25 évhez kapcsolódó sok-sok vidámság is. Mindent szeretnénk bemutatni, felvonultatni, amit elérünk az elmúlt 25 évből. Na hát izgalmas lesz akkor a 2022-es esztendő is. Köszönjük szépen, és gratulálunk még egyszer az eredményre. Köszönöm. Önöknek pedig köszönjük, hogy velünk tartottak, eddig tartott ma a 35 perc. Legközelebb szerdán várjuk Önöket, amikor a vendéglátói szektor idei terveiről és az orosz-ukrán helyzet következményeiről is szó esik. Köszönjük figyelmüket, viszontlátásra!